Hogyan alakíthatjuk ki szakszerűen a tetőgerincet? A házak koronájaként magasba nyúló tetőgerinc nem csupán esztétikai funkcióval bír, a tetősíkokat összekapcsolva a vízzárást biztosítja, valamint a tető szellőzésében is kulcsfontosságú szerepe van. Amennyiben a gerincnél bejut a víz a tetőbe, akkor ez nyilván az épület szerkezetben komoly károkat tud okozni, legyen szó akár a szarufáról, akár a hőszigetelésről. Ezért tartja fontosnak Takaró Gábor okleveles építészmérnök, hogy felkészült szakemberek megfelelő alapanyagokból építsék meg a tetőt, az eresztől egészen a gerincekig. A gerincnek két nagyon fontos funkciója van. Az egyik funkció az, hogy két csatlakozó tetőszakasznak a vízzáró kapcsolatát biztosítsa, a másik pedig, hogy az eresztnél bejutó levegőnek valahol a gerinc közelében el kell hagynia a tetőt. A szakemberek tarélygerincnek nevezik a tető vízszintes élét, az úgynevezett élgerinc pedig az ereszt és a tarélygerincet köti össze. Így néz ki egy kúpcserép. Nyújtó József ácsmester azt mutatja, hogyan kell kialakítani az egyszerre vízzáró és szellőző tetőgerincet. Tehát egy kúpalátétet vagy kúpvécet teszünk, amire a kúpot rá tudjuk ültetni. Arra teszünk egy kúpalátétet, ami azt hivatott megvédeni, hogy a porról ne jusson be a szerkezet a cserép alá. Viszont oldalán vannak szellőző lukak, amin a másodlagos kiszellőzést tudjuk biztosítani. A gerinc zárása előtt megfelelően kell kialakítani az ereszt, és gondoskodni kell az ideális fólia megfelelő rögzítéséről. Majd a cserepezést követően szakszerűen le kell zárni az éleket. Az él- és tarélygerincnél a csatlakozó tetőfelületeket vízzáró módon kell egymáshoz csatlakoztatni. Nagyon fontos, hogy legyen egy megfelelő pozícióba elhelyezett gerincléc. Erre a gerinclécre helyezzük el a kúpalátét-tekercset, ami jellemzően fémből van. Ez biztosítja a két csatlakozó élnek a vízzáróságát. Egy jól kigondolt tetőrendszer további nélkülözhetetlen tartozéka a szellőző cserép. Szakemberek azt javasolják, hogy minden szarufa közé érdemes egy az ideális szellőzést biztosító cserepet is elhelyezni. Ön tudta, hogy akár a cserépfedésre fordított idő 16%-át is kiteheti a tarélygerinc szakszerű elkészítése egy átlagos 150 négyzetméteres nyeregtető esetén? További kérdése van? Kattintson a www.tetőtépítek.hu oldalra további hasznos információkért. A Terrán szakértői segítenek önnek az élethosszig tartó minőségi, ép tető kialakításában.